szeretnénk bemutatni a szolgálócsoportunknak a munkáját, és ezt azzal kezdjük, hogy elmeséljük, hogy mi hogyan találkoztunk Jézus Krisztussal, és mit jelent ő számunkra. Úgyhogy 3 szolgálócsoporttól is kérdezek rövid kérdéseket. Először Melinda, hozzád fordulok, hogy hogyan hallottál Istenről először. Első emlékeim onnan származnak, hogy édesanyám katolikus révén elvitt a Szent Anna templomba egy adventi időszakban, és ott megnéztük a kiállított Betlegemest. Aztán sok-sok év telt el, mire középiskolás lettem, és abban az időszakban ismét szabadon lehetett tanulmányokat tartani a nem egyházi tanintézményekben is, ahova ezekre az alkalmakra a barátaimmal karöltve lejártunk, illetve ugyanebben a tanévben a történelem tanárunk kiadta, hogy olvassuk el a Máté evangéliumát, és szintén talán ebben az évben a szüleimtől kaptam egy könyvet, a Názáreti Jézus történetét, amit olvasgattam. Aztán ismét sok-sok év telt el, amikor is majd a férjemettel megismertem Váradi József megtiszteletű lelkipásztort és családját, aki akkor Kolindón szolgált Borsod megyében, és velük igen sok alkalmunk adódott, hogy az Isten dolgairól beszélgessünk. Hát ezek azok a legfőbb magvetéses időszakok az életemben, de ekkor még nem született meg részemben a nagy döntés, hanem el kellett érkeznie első gyermekünk érkezésének, születésének, amikor is rájöttem, hogy nincs értelme a nélküle való életnek, és sokszor hát eszembe is jutottak az egyik igen gyakran énekelt énekeskönyvi dicséretünknek a sorai, hogy ami alapján meg sem formált szent kezed, már elválasztál életem, és azt alapozta meg az életemben, hogy nem győzök életem végéig hálát adni neki azért a kitartó türelemért, amivel ő várta azt, hogy megnyissam felé a szívem ajtaját, és elfogadjam azt a kegyelmi ajándékot, amelyet mindannyiunk számára kínál. Köszönjük szépen, hogy megosztottad ezt velünk, és Ica, hozzád fordulok, hogy neked miben változtatta meg az Istennel való találkozás az életedet? Talán röviden elmondhatom azt, hogy akkor történtek meg velem ezek a dolgok, amikor mindent magam akartam megoldani. Mindent én akartam helyrehozni, a hibákat, a problémákat, a családi helyzeteket, és arra gondoltam, hogy miért ne tudnám én megoldani, hát ki oldanám meg helyettem, hanem én. És akkor megtapasztaltam, hogy egyre több kudarc ért. Keserűség, bánat, szomorúság, de nem csak engem, a családomban is éreztem. És akkor elhívtak engem egy lelki oázisra, egy hetes táborba, ahol hallgattam az igét. Még akkor nem volt semmi közöm Istenhez, csak hallgatóként ültem ott bent, és a jelenések könyvéről volt szó. Ez nagyon meghatározta a további életemet. De hogy miről is van szó, elolvasom az igét. A jelenések könyve 3:20. Íme az ajtó előtt állok és zörgetek. Ha valaki meghallja a hangomat, és kinyitja az ajtót, bemegyek ahhoz, és vele vacsorálok, ő pedig én velem. Hát ez változtatta meg az én életemet, és mondhatom, hogy gyökeresen azóta hálát reggel, délután, és amikor csak tehetem, a nap minden pillanatában, hogy az Úr magához ölelt. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen, hogy megosztottad ezt, és Erzsike nénihez fordulok. Azzal a kérdéssel, hogy ez a gyülekezet mit jelent Erzsike néni számára, mint közösség? Közösség egy összetartozást jelent, ahol közös eszmék, célok,
esetleg munkavégzés, iskola, tanulás köt össze hasonló érdeklődésű embereket. Ilyen közösségekben éltük és éljük az egész életünket, mindig tartozunk valahova. De a gyülekezeti közösség az lelki közösség. És ha az Isten igéje szól abban a lelki közösségben, amelyet befogad egy egyház, akkor ott feltöltekezhetünk és szolgálhatunk. Az a nagyszerű benne, hogy szolgálhatunk azzal a talentummal, amit Isten adott nekünk. Nem többel, nem kevesebbel, de mindent kaptunk. És azzal szolgálhatunk. Nagyon szép példáját láttuk tegnap, és tapasztaltuk a konyhári gyülekezetben, hogy hogyan áldotta meg Isten azt a munkát, azt az adományt, azt a rengeteg imádságot, amit ők a gyülekezeti házuk megépítéséért mondtak el Istennek. És azt gondolom, hogy az én számomra ez a Csapókerti gyülekezet jelenti azt a lelki közösséget, ahol Isten engem látni akart, és ha hasznát látja bennem, és hasznomat tudja venni, akkor szeretnék neki szolgálni egészen addig, amíg itt tart ezen a földön. Köszönöm. Köszönjük szépen Erzsik Nének is, hogy megosztottál.